Sziasztok, itt ismét Orion beszél, és arra néz, szóval az a helyzet, hogy a első résznek a második felét, azt most be akarom fejezni, szóval akkor kezdjük. És bocs, hogy ebben a részben nem fog annyit beszélni, csak már nagyon késő van. Szóval mindjárt elindulatunk Párizs ellen. Na szóval, szekáltolhatok Dániát. Nem rossz. Meg nekem már Brüsszelt kéne. Mentleg tehát a tervünk működik. Minden egység támadás. Hát ez nem egy túl jó parancsnok. Ez a Gamelin, tehát valószínűleg be fogjuk venni Párizst. Ja, hát én most én bombázhatnám Párizst. Van hozzá nyersanyagom bőven. Akkor miért is ne tenném? És ott van. Akkor már szerintem, ha még belefér ebbe az epizódba, akkor csinálok egy... Vagy legalábbis megpróbálok csinálni egy ilyen... Hold the groundot. Vagy... Hát... Megnézem a... Ezt most megpróbálom megcsinálni.
az mondjuk elég érdekes, hogy Bukarest az is Romániában, ott Bulgária mellett közvetlenül ehhez képest sokkal északiabbra ábrázolja. Na, de szerintem csak ennyire lenne az epizód, úgyhogy jó szórakozást mindenkinek a videóhoz, és sziasztok!